Sziasztok, Gyuri, egy kicsit van velem. Sziasztok, én Kocsis GT vagyok, de ebben a videóban most Blobby Tapstery 4 címmel fognak illetni, de nem Gyuri XD, csak a Xbox. És most mit csinálunk? Magyarázd el nekik a hülyékbe kedvéért. Hát most Black Ops 2... Jönnek a WC-ben? Itt is jönnek. Black Ops 2 zombi móddal játszunk. Aminek az a lényeg, most Survivorra játszunk, mert az a legjobb. Sokan ezért szeretik hogy hívják ott Te építs, mert nekem van most egy csomó pénz. Sokan inkább hogy is hívják, mert szeretik a buszos Survivort, az nekünk annyira nem jön be. Nem, ez a Survivor, ez jobban bejön nekem. Annyi a lényeg, hogy a zombikat le kell gyapni. Lehet fegyvereket venni, mint például ez egy shotgun, mint látjátok. Shotgun, az pedig valami tunkolós fegyver arra. Várjál, megnézem a nevét. Várjál, megnézem. Viszont én veszek egy olyat. Várjál, mi a neve? M14-es. M14-es. Vettem egy... Jó, bocsánat. És ez egyébként ez pont a születésnapon veszük fel, de a szülinapi különkiadás szerintem nem igazán lesz. Max majd ajjajjaj, földön vagyok. Ma földön vagyok. Hát hamar! Hát késelni akartam, na, csak anya nyúlkált a csaj folyamatosan. Látod, meg akart engem masturbálni. Gyere gyorsan. Nem akarja. Hogy? Hát tudod, le kell nézni. Adok egy cigit. Add egy slukkot, és befég. Bocsánat, Coca-Colától mindig megjön. Tényleg? Nekem a popcorntól meg az ilyen nekem a szénsavtól jön meg. Nekem az ilyen szokatlan kajákra tudod, amit nem eszek ilyen nagyon gyakran. Áú, engem lőttél, te padbarom. Mi? Bocsánat, a zombi volt. Jaj, ez már a második kör, elfelejtettem. Már gyak. Itt vannak az ikrek. Itt egy gyönyörű ikerpár. Jaj. Egyébként én megvárnám kint inkább az M45-öst. Te mit keresel itt? Hát ilyen videót már láthatott a Kocsis GT-től, főleg a Bakkán, úgymond a Szabi csatornáján, a Szabi a troll, úgy faszom tudja. A videó itt lesz a leírásban. De az nem lett olyan kultpró, mint a miénk. Igen. Miénk, az jobb, szebb a minősége. Mi? A miénknek? A miénknek hát igen. Mert most Szabi letöltötte a Xbox-nak a Xbox 360-nak a milyen verzióját? Azt nem tudja. A Minecraft verziót, Xbox 360 Minecraft verzió. Na menjünk egyébként kifele. Csak Minecraft, az nem lehet, hogy mi? Hát neki? Ő Minecraftosokat szokott forgatni, meg most a suliba is mindig erről beszélünk, tehát egy suliba járunk a gyökér. A kancsal gyökérrel. Hát ez nem annyi jó és kibír már. Ja, már harmadik körben vagyunk, jó? Mindegy. Nem szóltam? Nem pisztolya kéne nyomulnod szerintem. Na most már nyomulhatsz pisztolyat. Nyugalom, na most már egyébként most veszek egy MP5-öst. Bum! Headshot. Hogy gyapjam őket. Nem headshot. Ott egy robbanos gec. Egyébként most akkor inkább... Mi ez? De egyébként ki lesz majd írva a videószerkesztésen, és úgy csinálom, hogy ki lesz írva, hogy Kocsis GT panelje meg a Győri XD. Hát mondjuk könnyebb engem felismerni, mert nekem más fegyvere van, mint neki. Hát igen. Neki van egy M14-es tunkolós fegyvere, nekem pedig egy MP5. Én nyitok viszont egy ilyet. Nagy paki. Sima. Ezt szerintem, hogy bemegyek, azt megnézem, hogy mi van. Egyébként a 10. körig legalább el akarunk jutni. Már egyszer megdöntöttük a boxedet, 11-et. Csak hogy ők a régi Xboxon. Xboxon, Black Ops-on. Az egybe? Aha. Abban is volt már zombi volt. Aha. Persze. A Black Ops-nak ez volt a sajátossága. Remélem a Ghost Recon a Ghostba, tudod, azt évvel lecsonkoltam. Nem, meg elszedem. Ne, te építed a bájikádat. Jó van, a többit ezt te építetted, ha van. Van budi. Van budi. Akkor ezt épít. Lángol a segged. Tényleg? Olyan mindjárt elmúlik a lángolasz. Komolyan a lángol, az olyan gagyiból meg oldalöcsém. Az nem lett annyira szép, de a grafika az csillagos utas. Meg a... Nagyon jönnek most a zombik. Óvatan így. Lehet, hogy megijedtek, hogy vászonra kerülnek. Baj, kaptam érte egy kis pénzt.
Kőkem egy 20 forintot. 20 forintot elbi nyelvén. Itt jött a köcsém. Na így jött. Ennyik vagytok? Hát én csés profi vagyok. Nem amúgy még csébe is egy picit noob vagyok. Hát nem úgy, mint te, hát te olyan profi vagy, fú, hát. Hát miért? Olyan vagyok, olyan profi vagyok, mint Zack. Baszd meg! Hátba te Hogy sikerült neked? Hát hátba támadok, ezek fasztotó. Mennyien vannak bent? Itt kint vannak. Egy ember van, azt hiszem. Egy ember? Nem, van már egy. Ez kell nekem. Igen, most mindenkit el fogok pusztítani. Igen, de csak attól elpusztulnak, hogy rám néznek. Én ennyire király vagyok, hogy csak rájuk nézek, ezt megdöglenek. Na egyet betemetünk, pum. Új, a pénzt. Úgy nagyon szépen átugrom, húzd meg még a fal. Most nem jött össze, mi? Kurva. Nem jött össze, mi? A 2 kilométer még ott a szartos, már akkor is belángol a Nem tudom, hogy megérni ezt a shotgunt megvenni, mert nem is tudom, hogy milyen fajta shotgun, de inkább nem... Próbáld ki, hát ha jó. Nem kísérleteznék inkább. Én maradjuk az MP5-ös, drágaszággal. Mennyibe kerül? Amúgy 500 dolcsi, ez jó lesz nekem most az MP5-ös. MP5-ösel most én elveszek, mint gyerek, mint Megi a cumival. A kurva. Ebbe, mi is a sztori a Black Ops-nak? A sztori? Hát ez egy nagyon jó sztori egyébként, csak... De kik harcolnak, az amcsik meg a nácik? Nem németek, nácik, nem nácik, nem németek, nácik. nem? Jaj, ki jön, hölgyem? Köszönöm. Nem a németek ellen harcolnak, vagy a japán, azt hiszem vagy a japcsik ellen, vagy nem a koreaiak ellen? Aha, vagy a korea, vagy amcsik, vagy... nem tudom, lehet, hogy amcsi ellen tudod. Én pont most fagytam ki. Hát, hogy terrorős széti úgymond. Ne, most fagytam ki, amúból, és jönnek rám egy csomóan, hát nekem, nekem is. Jaj, vissza, nem, sehova nem tudok menni. Csak öljetek meg! Dobom mind a gránátokat nagyban. Nem jött össze. Na jó, most már. Nem szarozunk itten. Ez az, sikerült ammót venni. Most már végetek van. Csak úgy jön a pénz egyébként. Jaj, kuszos robbanós. Egyben. Hát a belét is robban. Double points. De nem álltam egy persze sem. Fut egy mögött. Szerencsétlen. Én az ilyen futós zombikon én már csak röhögni tudok. Hát ja, olyan szerencsétlenek mutatom. Nem jön senki. Gyorsan még... Egyébként ez a kis zene, amit hallottok, az kint van, mert éppen ilyen Sunshine rádiós szarság van. Ilyen Sunshine rádiós kula, nem tudom mi. Kulla már szerintem erre lecserélve. Igen, arra cseréld le ezt a kis pisztoly, ez nagyon jó. Ne! Megvan. Még éppen az utolsó másodpercben. Már ment le az a kaki. Ez jó pisztoly, szeretem. Én az MP5-öst én azért szeretem, mert jól lő, szóval erős fegyver, meg gyorsan is tölti. Ami van egy csaj, nem jön össze? Hát nem. Ezt be kell barikádozni. Ezt még sosem barikádoztam, öcsém. Mindig én bebarikádoztam. Egyébként most egy lövésből halnak meg fel. Igen, az a koponya mutatja. Az a koponyáról. Erre lecseréljük, ez majd jó lesz így vészhelyzet. Az MP5-ös nem vagyok mint. Látom, mert nagyon mennek befele. Ahogy elnézem. Nem ezzel. Mondom ezzel, ja. Na ez most jó. Egy nősze nem marad benne. Komoly? Aha. Egyetlen egy. Aha. Number one. Na most már nem szarozunk. Jaj, mindjárt vagytok a Én is írtam így a népet így nagyban. Hát egyébként most járunk az 5. körnél, szóval felével már 6. Már most tartunk 6. Nem, mert 5. és már 9 perc vagy a videó. Na max ammu, ez az. Vissza az MP5-ös. Ez a soti? Aha, sati. Szeressük. Na majd itt! Szerencsétlenje jön, az belerohant a késembe a szerencsétlenje. Nem, az szerencsétlen. Fú, de gonoszak vagyunk. De és te vettél fel maxamót? Aha, de neked is lett ott maxamót. Hát tudom. Mert most azt észre, mert fullon vagyok.
Ó, nem nagyon jönnek, ahogy látom. Ott van egy budi, azt... Akkor már lesz. Budiszakavény, jön a budiszakavény. Mindig megégünk egyébként, én eddig egyszer nem égtem meg, amikor átúrottam. De hiszem most az ujja nem tudja. Na, meleg van. Várjál. Egy pillanat türelmet kérek, és viszok. Getes majom. Na. Ne. Jönnek a bejáraton! Bejáraton jönnek a Rohadjak! Double points! Jól meg, hogy ezt kimondja. Double points! Én is ezt szeretem a legjobban. Meg tudod, KABOOM! Jó, mint a izé. Hogy is hívják? Dagobert bácsi! Nem! A Demomem. Ja igen. KABOOM! Lehet, hogy... Majd bevágunk oda egy videót majd a végére, hogy ezt csinálja. Jó, mi az mögötted? Hát, tudom, hogy jönnek mögöttem. Nagyban. Na, most Sotival megyünk. Anyádot! A buzi. Én így írtam nagyba a zombikat, már 7000-en van. Megyek segíteni! Nem bírom tovább, Sotival. Ott van azon mindent megölő. Igen, a KABOOM! És lent vagyok a földön. Amíg már megölték. Segítsen! Jó, csak felvettem egy kalapács. Ne, segíts, help! Messze, adok egy cigit. Slókod! Jó. Szerintem én rendelek egy fegyvert, mert nem vagyok jó ezzel most ezzel a Sotiban. A másik Sotiban jobban szeretek lenni. Ne, én akkor most... Kést adott. Akkor azt ne vedd fel, mert az nem ér túl. Ott van, jön ki a földből. Addigra már lelőttem. Még mindig él! Mi? Az már szerintem egy másik. Az egy másik. Azért. Pont amikor átálltok fegyver, azt miért nem tudok újra tölteni. Ja, nem, újra töltött, akkor jó van. Vagy csak te vagy annyira béna. Basz, nem azt hittem, hogy az te vagy! Komolyan? Te azt hitted így nagyba, hogy az én vagyok? Oké, egy lövésből, most már ez jó lesz. Lőjed őket! Lőjed XD! Lőjed! Gyuri! Figyelj el! Double points! De nekem most egy lövésből meghalnak. Tudod, de nem akarom ráállítani a fegyveremet! Na, most látom, levetöltöm. Ne, menjél már Józsi bácsi, meghoztam az altatóját. Nem a legerősebb shotgun. Jaj ne! Lehet cseréltem az MP5-öt! Na, baszki. Az sem rossz fegyver egyébként. Nem akartam lecserélni. Na viszont szerintem veszek egy MP5-öt. Ez fej nélkül is rohangál. Na mindegy, én lecserélem ezt a puskát, mert ez Én vettem egy MP5-öt most. Én is azt akarok venni, nem megyek vissza. A Headshot. drágaszághoz. A drágaszág. Van elég pénzem, hogy szórjam. Ebből akarok. Hol vagy? Itt, padlál! Várjál, most pont nem optimális. Kúszok! Gyere, kusszál! Nem tudom, mert a patka itt van! Meg egy zombi. Csá! Itt a patka meg a zombi, most lesznek az elkövetkezendő 2 órában a legjobb barátok. Meg van 13 percünk. Na viszont szerintem én dobok Egy sárgát? hát egy ilyen végül sárga fény. Ne az MP5-re cseréld, de ha már puska. A nagy papírra se, akkor azt adjad. Lecserélted a nagy papírra? Aha. Szegény nagy. Szeretem ezt a fegyvert, de a nagypapommal nagyon fogyott a lőszer. Mi? A nagypapommal nagyon fogyott lőszer, már csak 200 maradt. Vigyázz, így jön egy nagyba. Faszom! De milyen szemük van már ezeknek? Oké, egy lövésből megdöbbenek. Hát ezért jó ilyenkor, mert ez legalább jól célzó. Hát ezért jó ilyenkor ez a Én fegyver. megkörültem őket. Futottam egy kört. Egy kabla. Túl házas. Témánk az iskola. Mondom az iskola. Ami Vigyázz, 4 nap múlva lejárt. igen, és a nyári szünet, hogy én mit tervezek rá. Én sok Rohadt gameplayt. Vigyázz! Megjegyj. Ja, megölted, jó. Baszd meg. Ó, ez jó lesz. Baszd! Hátban! Kurva! Öld le! Várjál! Segítek! Ahogy tudom, lesebzem őket! Most pont nem jó egyébként! És bespringottam. Annyira előködök, hogy Ezt bespringottam. hozzá kell menni!
Na jó van, most már csak később tudok. Megkalsz a kurva! Még ez komolyan mondod. Akkor is oda megyek és csak később. Bitch! Jaj, ne! Jöjjenek, hogy 30-an! Én kúszok mögötted! Mögöttük itt kúszok, de azért késelek. Szia, kicsit! Nem tudsz gránátot dobni? Nem! Ott van egy! Tudod, ez a nagy... Mindenkit megölős. Megváltás! De meghaltam éppen. Nem baj, egyből újra Ott vagy! Na, csak annyi, hogy elveszed a fegyvered, de van egy csomó pénzed. Gyerünk MP-t! Akkor rossz fegyvertem. Gyerünk MP-t! Ez az, hogy az MP-t! Jaj, és belárom a MP5-öt. Elértük a 11. kört. Oké. Következő után meghalljuk? Vagy... Nem az ameddig bírjuk. Ameddig bírjuk. Nézzük, mit dob. Ezt szeretem. Ez jó. Jó, mit ez a lap? Jönnek a kurvák ezerrel, a bitchek. Várjunk, nekem van egy csomó pénzem most, én ezeket ráthagynám. Hát én így írtam a zombikat így nagyban. Bazd meg! Bocsánat egyébként a kárbukat, a csúnya szavak érde! Jaj, letámadtak! Veli! XD, push! Nagy papi van! Bazd meg! Nem volt már. Nem volt már nagy papin, tudod? Nem volt, de megdöntöttük a boxer csúcsát. Hát nem döntöttük meg. De, 10. körben elértük. Na igen, eldönt. A 9. volt az, amikor meghaltam, és a 10-ben már újraélettem. Na igaz. Na hát, köszönjük, hogy megnézted ezt a videónkat is. És ha tetszett, nyomj egy szubot. Ha még több ilyet akarsz, és szeretnél értesülni a legújabb és legszaktosabb, legfrissebb... Hagyd abba, ez nem kópreklám. Kopreklám. Figyelem a Hát csak az videót. ujjam. Ezután meg halló videó is várható, mert ezt egy napon veszük fel. Na, Mert valami karniválban azt ilyen nagyon zsír paraszt muzsika szól itten háttérben. Na. Na jó, van most már tényleg. Köszönjük a figyelmet. Köszönjük a figyelmet, és egyetek sok zöldséget, mert az fontos.